Sziasztok, itt vagyok egy újabb videóval. Ebben a videóban egy 3 packet fogok kibontani, egy Neymarosat, egy Drogbásat és egy Messisat. Kezdeném a Drogbással. És a csillogós kártyánk az Buffon Ghost-Tapper. Most jön a Messis pack. És a csillagos kártyánk egy Defense Rock, egy angliai játékos. Nevét ennek azért nem mondom, mert ha rosszul mondom ki, akkor gátom. És utolsó packet kibontom, Neymarosat. Pillanat. Ausztrál játékos. Kolumbia. Gána. Japán játékos. És van egy Vantuvacsunk. Ez a kameruni Vantuvacs. És van egy Game Changerünk. Hazard Game Changer. Nagyon jó. Tehát ezek. Azt hiszem, nincs meg egyik sem. Mondjuk ez lehet, hogy megvan, de nem biztos. Ghost-Tapperből már csak így a belga kapus fog hiányozni. Na hát ez lett volna a videó. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!